Ez egy projekt, aminek keretében középiskolás diákok Magyarország különböző városaiban találkoznak, és hasonlóan az Európai Parlament képviselőihez egy héten keresztül mind országok delegáltjai egy adott témában javaslatokat hoznak, és ezeket megtárgyalják, megvitatják, arról szavaznak. Az országnak 10 iskolájából 10 diák egy-egy országot képvisel, tehát minden iskolából jön egy 10 fős delegáció, és különböző, tehát 10 darab bizottságban egy-egy diák részt vesz a bizottsági munkában, és a bizottságokkal határozati javaslatokat írnak. Én a Ságvári Endre Gyakorló Gimnázium tanulója vagyok, és mi szervezzük idén a MEP-et, úgyhogy én vagyok az elnök, mert mindig úgy csinálják, hogy a szervezőiskola ad egy elnököt, akinél volt tavaly az egyik alelnök, és ahol lesz jövőre, az a másik alelnök. Nagyon örülök, hogy ebben az évben a MEP nemzeti ülése Szegeden, a Napfényvárosában kerül megrendezésre. A nyitó ünnepélyen a köszöntő beszédek elhangzása után az egyes delegációk vezetői bemutatják iskolájukat. Köszönöm a szót, tisztelt elnökasszony, tisztelt elnökség, kedves delegált! Pécsről érkezett delegáció Spanyolországot képviseli az idei ülésen. Mielőtt egyenként bemutatnám a delegáció összes tagját, pár szót szólnék az iskolákról. A Lővei Klára Gimnázium Pécs vitathatatlanul legjobb iskolája. Diákköri tanulmányi, előadói és sportversenyeken szerzett jó eredményekkel öregbítik hírnevét. Bizottságunk 9 tagból áll, és mi adjuk az idei ülés egyik alelnökét. Jövőre iskolánkat otthont a MEP 8. nemzeti ülésének, emellett Pécs 2010-ben Európa kulturális fővárosa lesz. A felkészülés már évekkel ezelőtt elkezdődött. Kulturális programok és soha nem látott építkezések, fejlesztések zajlanak városunkban. Jó munkát kívánok mindenkinek, aztán anyjának! Első nap a diákok csapatépítésen vesznek részt. A játékok során megismerik a bizottságuk tagjait, és felkészülnek a közös munkára. Akik azt várják, hogy jól tudnak szórakozni. Már mikor? Erős szélfúj azokra, akik így néznek hátra. Mi? Így.
fős tanári szervezői tímet hoztunk létre. 3 tanár dolgozott, mi állítottuk össze a kereteket, nyilván a szponzorokat mi kerestük meg, kapcsolatokat a további iskolák vezetőivel mi tartottuk. Ezen kívül nyilván nagyon komoly segítséget kaptunk iskolánk igazgatójától, természetesen a polgármester, a város, a főszponzorok felé ő tartotta a kapcsolatot, és az operatív lebonyolításában, tehát a konkrét intézkedésekben, listák összeállításban, nyomtatásban, amennyire lehetett a szegedi mepeseket bevontuk. Itt már, amikor az ülést rendezzük, akkor természetesen az iskolánknak számos egyéb nem mepes diákja is dolgozik, hiszen a büfék előkészítése, a háttérmunka, ezt mind gimnazisták végzik. Az iskolák delegáltjai 10 különböző bizottságban dolgoznak, egy-egy ország álláspontját képviselve. A 2 napig tartó munka során minden bizottság egy határozati javaslatot dolgoz ki, amelyben napjaink egy-egy problémájára keresnek megoldást. Az európai nagykövet nincsen Moszkvában, ez csak egy terv továbbra is. Köszönöm szépen. Meg vagyok elégedve a válaszsal. Zsiga vagyok, Zsiga. Egyrészt személyes tapasztalatot mondani, hogy egy nagyon jó projekt ez. Én nagyon éreztem magam mind a 4-szer, amikor itt voltam. Tényleg olyan sok ember összejött, akik ugyanaz érdekli, és megtaláljuk a közös hangot mindig, és életes szóbarátságot kötünk igazából országszerte. Hát és másodszor is ezt hallom, hogy mindig mosolyogva hagyják el ezt a hetet, hogy de kár, hogy itt el kell menni innen. Szóval a szívük közül az embereknek ez a projekt. Remélem tetszik kamerának. 2 utazásra lehet eljutni. Ennek az egyike a brüsszeli jutalomút, a másik pedig az, hogy nemzetközi ülésekre eljutnak ezek a diákok. Erre 10 diákot lehet kiválasztani, úgyhogy mivel minden évben 2 nemzetközi ülés van, ezért 5 magyar diák tud kijutni a nemzetközi ülésre, ahol ugyanezt a játékot játsszák, csak angol nyelven.